A Legacy of Thrax The Awakening egy 1-től 4 főig játszható társasjáték, amelyben a játékosok egy-egy klánt, illetve az elveszett lelkeket irányítva igyekeznek minden mágikus akadályt teljesíteni, és ezzel bebocsátást nyerni a biztonságot jelentő Dimarába, ugyanis az ébredés és ezzel együtt a pusztulás már közel van. Ez egy magyar fejlesztésű társasjáték, Svéda Balázs a megálmodója, és a játék jelenleg prototípus formájában létezik csak. A közeljövőben várható a társasjáték közösségi finanszírozású kampánya, amint elérhetővé válik ehhez a link, bemásolom a videó leírásához. Amennyiben megtetszik nektek a játék, ott tudjátok majd a projektet támogatni, ezzel lehetővé téve a társasjáték tényleges megjelenését. A Legacy of Thrax erősen tematizált, gazdag történeti háttérrel rendelkezik, egy több mint 50 oldalas történet tartozik hozzá, ami hangulatosan mutatja be ezt a világot, a szereplőket, azok kapcsolatát, illetve életútját, valamint azokat a történéseket, amelyek végül az ébredéshez vezetnek, az ébredés pedig magát a pusztulást jelenti. Így az a feladatunk, hogy a klánunkat biztonságba helyezzük, a klánunk vezetőjével és a mindenki által irányítható elveszett lelkekkel teljesítenünk kell a mágikus akadályokat, hogy végül eljussunk a biztonságot nyújtó Dimarába. Bár a játék nagyon látványos és a téma folyamatosan jelen van, a játékmenet minimális szerencsét tartalmaz csak, az akcióink és azoknak a kimenetele jól tervezhető. A szabálykönyv 3 játékmódot kínál, az alap, a klán és az árnyék játékmódokat, a szabályleírások pedig egyértelműek, gazdagon illusztráltak és példák segítik a szabályok könnyebb elsajátítását. A választható mágikus akadályokkal be lehet állítani a játék nehézségét, és a játék hossza is állítható. A leghosszabb játékban 10 mágikus akadályt kell teljesíteni, ezt lecsökkenthetjük 7 vagy akár 5 mágikus akadályra. A meghatározott játék hosszúságtól függően egy játszma 6, 9 vagy 12 fordulón, azaz napon át tart, és a játékosok a saját hősüket, illetve az elveszett lelkeket irányítva a különböző helyszínek között mozognak, végrehajtják a helyszínekhez tartozó akciókat, akciókártyákat vásárolnak, végrehajtják a náluk lévő akciók hatásait, bónuszkártyát játszhatnak ki, náluk lévő 5 erekje elköltésével olyan mágikus akadályt teljesítenek, ahol erekje szimbólum látható. A 4., 7., illetve 10. dicsőségpont elérésével egy-egy újabb mágikus akadály teljesíthető, küldetéskártya feltételének teljesítésével és a szükséges kristályköltségek kifizetésével olyan mágikus akadály teljesíthető, amelynek a kristály színe megegyezik valamelyik költségként beadott kristály színével, ezek a fehérek pedig bármilyen kristállyal teljesíthetők. A játékosok a körükben helyszíneket foglalhatnak el, egy másik hőssel azonos helyszínen tartózkodva csatára kerül sor, és a helyszín fölötti irányítás változhat, továbbá ilyen villámmal jelölt kártyák esetében azonnali akciót is végrehajthatnak. Egy-egy helyszínre érkezve különböző akciók végrehajtására van lehetőség, kártyákhoz juthatunk, amelyeknek a hatásait a javunkra fordíthatjuk, többek között a csatákban lehet segítségünkre egy-egy megszerzett kártya, dicsőségponthoz juthatunk, erekjéket, kristályokat szerezhetünk, gyógyulhatunk, az alagutak, illetve portálok segítségével pedig akár a játéktábla egészen távol eső pontjai között is gyorsan mozoghatunk. Fontos, hogy az elveszett lelkek ikonos helyszíneket kizárólag az elveszett lelkek használhatják, ezeket a játékosok szabadon irányíthatják a saját körükben. A hős ikonos helyszíneket azonban kizárólag a hősök használhatják. A játékosok a saját játékos táblájukon tartják számon az ezüst, illetve arany mennyiségüket, továbbá azt, hogy mennyi manával, életerővel és dicsőségponttal rendelkeznek. A korábban nem teljesített mágikus akadályokhoz meghatározott mennyiségű aranyra, illetve életerőre van szükség, továbbá számos akció költségeként is életerőt veszítünk, az életerőnk pedig sohasem csökkenhet 1 alá, így tehát 1 életerővel nem hajthatunk végre akciókat, először gyógyulnunk kell.
amikor két hős között csatára kerül sor, akkor végül a több csataponttal rendelkező hős nyer. A játékosok tetszőleges mennyiségű csatakártyát játszanak ki, amelyeknek számértékük van, továbbá egyéb hatásuk is lehet. A csatakártyák értékén felül pedig minden játékos egy-egy csatapontot kap az általa birtokolt erődítményekért. A nyertes különböző jutalmakkal gazdagszik, a vereséget elszenvedő hős pedig a veszteségei mellett kap egy csatakártyát kárpótlásként. Két hős csatáján kívül ostromra is lehetőség van, ilyenkor egy ellenséges fővárost támadhatunk meg, a fővárosoknak pedig 3 csatapont az alapértékük. A játék célja pedig a mágikus akadályok teljesítésével eljutni Dimarába. Ide csak és kizárólag az északi portálon keresztül érkezve lehet eljutni, és a játék során minden játékos kizárólag egyszer kísérelhet meg belépni Dimarába. Ennek során a már korábban teljesített mágikus akadályokat nem kell figyelembe venni. A belépésnél pedig a még nem teljesített mágikus akadályokat mind figyelembe kell venni, ezekhez pedig meghatározott mennyiségű életerőre és aranyra van szükség. Az akadályokon sorrendben kell haladni, így ennek a hősnek 2 aranyra és 3 életerőre van szüksége ahhoz, hogy eljusson Dimarába. A hosszabb játékmódokban igen sok aranyra és életerőre van szükség a játék végén ahhoz, hogy bejussunk Dimarába. Így különösen fontos előre teljesíteni az akadályokat, hiszen minden hősnek legfeljebb 10 aranya és 5 életereje lehet. A hősöknek tehát az a céljuk, hogy bejussanak Dimarába, és az lesz az utolsó forduló, amikor egy hős sikerrel jár. Az adott forduló végigmegy, így akár több hős is bejuthat Dimarába. Amennyiben egy játékosnak sikerül ez, ő lesz a nyertes, ha pedig több játékos is sikerrel jár, vagy egyetlen hős sem jár sikerrel az előre meghatározott játékhoz végéig, akkor pontszámolásra kerül sor, és a legtöbb ponttal rendelkező játékos lesz a győztes. Minden forduló a termelésfázissal kezdődik, ilyenkor mozgatni kell a napjelölőt, a játékosok erőforrásokat kapnak, és a termelés kockával dobva erekje vagy erekjék kerülhetnek a játéktáblára, valamint a kockán látható színű bánya egy kristályt termel. Végezetül pedig a játékosok a befolyásjelölőiket egy-egy helyszínre helyezhetik, vagy egy-egy helyszínre helyezhetik át, megfordíthatják azt, vagy eltávolíthatják a játéktábláról. A helyszínekre belépni 2-vel több aranyba kerül minden olyan befolyásjelölő után, amin a +2-es piros oldal látható. A -1-es zöld oldalak pedig egyet csökkentik ezt a költséget. Ezt követően a játékosok egymás után kerülnek sorra, és bármennyi lehetséges akciót végrehajthatnak, akár ugyanazt többször is. A csatákról már ejtettem szót, a mozgások során pedig az elveszett lelkek 2 helyszín között 1 manáért mozoghatnak, a helyszínek közötti távolságtól függetlenül. A hősök azonban 2 helyszín között minden egyes útszakaszért egy-egy aranyat kell, hogy fizessenek, és lehetőség van saját utak építésére, és amikor saját útvonalon haladunk át, azért az útszakaszért nem kell fizetni. Az alapjátékmódban a különböző klánoknak nincsenek megkülönböztető képességei, és a különböző klánokhoz tartozó akciókártyákból egyetlen paklit kell képezni. A klán játékmódban azonban a különböző klánok aszimmetrikusak, különböző fejlesztéseket érhetünk el, újabb képességeket aktiválhatunk, és mindenkinek saját paklia lesz. A csatáknál más-más módosítókat kell figyelembe venni. Vannak olyan hatások, amelyek csak bizonyos klánokat érintenek, ezt a falvak állandó hatásainál is figyelembe kell venni. Az árnyék játékmódban a játéktábla egy bővítményt kap, és a játékosok közül az egyik játékos az árnyékot irányítja majd, ehhez egy speciális táblaoldal tartozik, és az árnyékot irányító játékosnak az a célja, hogy megakadályozza, hogy a többi játékos eljusson Dimarába. Erre az árnyékot irányító játékosnak számos lehetősége lesz, és a hősök amellett, hogy az árnyékkal is szembe kell, hogy nézzenek, továbbra is egymással versengve igyekeznek nyerni. A játék pedig egyedül is játszható, ez az árnyék játékmódra épül, esemény, valamint esélykártyákkal kiegészítve, emellett pedig Arvel segítségére is számíthatunk. A Legacy of Thrax The Awakening egy nagyon látványos és sokrétű játék. Alapvetően tapasztaltabb játékosoknak ajánlott, ugyanis a szabályok mennyisége nem kevés, de az is igaz, hogy a szabályok, helyzetek egyértelműek, és számos segédlet teszi gördülékenyebbé a játékmenetet. A különböző játékmódok, nehézségi szintek és játék hosszúságok miatt
Gyakorlatilag egyénre szabhatók a játszmák, a sok-sok kártya, egyéni képesség és a játékosok közötti számos interakció miatt pedig kimondottan magas újrajátszhatóságot biztosít a játék. Akinek megtetszett a játék, kövesse figyelemmel a projekt alakulását, a videó leírásában számos linket megtaláltok ehhez. Én személy szerint sok sikert kívánok Svéda Balázsnak és az általa megálmodott világ társasjáték sikerességéhez. Engem ez a prototípus meggyőzött, és bízom benne, hogy majd egy szép napon a tényleges, végleges játék is asztalra kerülhet. Örülök, hogy erre jártál és megnézted ezt a videót. Ha érdekesnek, értékesnek, hasznosnak ítéled meg, akkor megköszönöm, ha lájkolod, kommentelsz, megosztod és feliratkozol a csatornára.